Szeretettel üdvözlök mindenkit, én Farkas Roland vagyok, képzőművész, és a mai könyvbemutatón a nemrég megjelent Krízis Naplók című kötetemet szeretnénk megbeszélni, bemutatni. Bemutatnám meghívott vendégeimet, akik elfogadták meghívásomat a beszélgetésre. Nemezdé Mário, költő, filozófus, performer, Bodnár Zoltán, jogász, egyetemi docens, és a Magyar Nemzeti Bank volt alelnöke, szintén műgyűjtő, és Seregi Tamás, filozófus esztéta. Szeretném átadni a szót, és megbeszélni bizonyos vonatkozásait a könyvnek. Ugye ez a kötet nemrégiben a Koreai Kulturális Központ támogatásával jött létre, és az volt a vezérfonala, ugye, hogy több ilyen koreai vonatkozású téma szerepel benne. 2 koreai rezidenciaprogramon vettem részt, és később a Koreai Kulturális Központban is volt egy önálló kiállításom. Ezek adják tulajdonképpen a gerincét, majd egy ilyen hosszabb lélegzetvételű pénzekkel foglalkozó tematika, ami szintén egy ilyen fontos része ennek az egész dokumentációnak. Átadnám akkor a szót. Igen, jó estét kívánok mindenkinek, és hát ahogy a Roland azt már felvezette, egyrészt köszönöm szépen a bemutatást, meg a felvezetést, és hát igen, ez a Krízis Naplók, Crisis Diaries című kötet az, amit most így röviden be fogunk mutatni, és amit megpróbálunk majd kommentálni valamilyen módon. Ez a kötet, ez a Rolandnak hát az utóbbi években létrehozott munkáinak egyfajta ilyen summája, vagy hát egy olyan anyag, ahol ráláthatunk az ő művészeti törekvéseire, meg azokra a motívumokra, amik számos alkotásában ismétlődnek. És például az egyik ilyen motívum a pénz és a művészet, a pénz és a műalkotás közti kapcsolatnak a vizsgálata. És ugye ennek során sok esetben, és szerintem ez az egyik legizgalmasabb számomra legalábbis a Rolandnak az alkotásaiban, hogy a pénz az alapvetően a műalkotások médiumaként is működik, és tehát maga a pénz, a pénz az egyfajta anyagi mi voltában is hát reflektálódik, vagy művészi beavatkozások, manipulációknak a tárgyává válik. Tehát például a papírpénz az, ami számos módon visszatér Roland különböző munkáiban, és itt a papírpénz lesz az, amit Roland ezekkel az eljárásokkal meghekkel, átalakít, kivonja sok esetben ugye a pénznek a tinta anyagát, és újra tölti, újra alkotja, újra írja a pénzt magát. Ennek számos módja van, ahogyan ez ebben a munkában megjelenik. Én azért kerültem képbe itt ebben a projektben, a könyvprojektben magában, mert Roland engem megkért, hogy írjak a könyvről, illetve az ő műalkotásairól, ezért nekem is szerepel egy szövegem itt a kötetben. És hát ugye, amikor én elvállaltam ezt a feladatot, és megpróbáltam mélyebben elmerülni a Roland munkásságában, akkor azért azt tapasztaltam, hogy itt azért az én kompetenciáim korlátozottak, mert mégiscsak valamiféle, hát akár költői vagy esztétikai módon tudtam viszonyulni mindenhez, de ezt azért mondom így, mert hiányát éreztem például bizonyos közgazdasági kontextusoknak.
De ezt azért is mondom így, mert valahogy, és a szövegemben is lecsapódik, hogy az én viszonyulásom mindenhez valamilyen értelemben inkább ilyen mágikus volt. Tehát számomra a kapitalizmus, meg a pénz működése is nagy mértékben hát mágikusnak vagy irracionálisnak tűnik. Én sok esetben ezt egy ilyen, egy ilyen paranormális jelenségnek látom. Elveszve érzem magamat itt a kortárs kapitalizmus pénzmozgásaiban, mint egy ilyen posztszocialista kispolgár, és sok esetben az én alapvető viszonyulásom az egy ilyen paranoid szorongás ahhoz, hogy nem látom át a gazdasági működéseknek a logikáját, nem látom át, hogy hogyan működik a tőke, mint olyan. Én legtöbbször ezt egy ilyen furcsa, ilyen kísértetszerű mozgásnak vélem, valami olyan működésnek, ami anyagtalanodáshoz, anyagtalanításhoz vezet. És ezt az írásomban is idézem, ezt a híres mondatot a kommunista kiáltványból, ami nekem valahogy megfogja ennek a jelenségnek a mélyét. Ez a híres félmondat, ez így hangzik, hogy minden, ami rendi és állandó, elpárolog. Ugye ez a mondat a kapitalizmusnak az anyagtalanító folyamataira utal, a kommunista kiáltványban, hogy ugye minden, amit szilárdnak tekinthettünk, vagy tekinthető, az a kapitalizmus egyre gyorsuló működésében felbomlik, átalakul, és valamiféle virtuális kísértetszerű állapotra, vagy létezésre tesz szert. És számomra ez a működés, tehát ez az elpárologtatás, ez egy ilyen kísértet képzésként jelenik meg. Itt a Jacques Derridának a Marx kísértetei című szövegével lehet példálózni, ami hasonló módon közelíti meg ezt a kérdést. A lényeg az, hogy nekem a tőke az egy fantom, és a pénz, akár a papírpénz, az egy ilyen kísértetidéző médium. Tehát ez egy ilyen valamiféle szeánsznak az eszköze tud lenni, és sok esetben én éppen ettől a fura fantomszerű érzékiségtől tudok kiborulni, amit a pénz jelent számomra, főként most itt a digitális kapitalizmus körülményei közepette, amikor valójában már alig érintünk pénzt testileg vagy érzékileg, mert folyamatosan ugye átutalások, banki műveleteknek a digitális rendszerében mozgunk, ugye az OTP direkt, stb. A mobilunkkal vásárolunk, és így tovább. És nekem én ezt nem úgy élem meg sokszor, hogy ez valahogy megkönnyítené, vagy leegyszerűsítené a tranzakciókat, hanem nekem ez mindez ezt a fantomszerűséget erősíti, vagy növeli, hogy én is belebocsátkozok ilyen anyagtalan tranzakciókban, mások is, és együtt valahogy az én empirikus életvilágbeli létezésem fölött dőlnek el a tőkének ezek a kérdései. És ez tényleg, mivel se a technológiai részét nem értem, se a közgazdasági részét nem értem, az egész nekem kb. Egy ilyen premodern, animista mágia. Hogy amikor itt belépek az OTP direktbe, kb. Mágikus gyakorlatot kell végrehajtanom, kis borulok tőle, utálok belépni, de mégis kell, és emiatt egy állandó szorongásban vagyok, hogy ugye hol az érték, hol a tőke, hol a pénz, hol van amit ilyen kispolgári bölcsökként az emberi felhalmoz, és megpróbál így őrizni, hol van ez? Nincsen sehol. Nem tudjuk hova dugni, eltesszük valahova, az is anyagtalanná válik, és valahol ebben az állandó furcsa ilyen kísértett kastélyban, ami nekem a kapitalizmus, meg a pénzmozgás, ebben bolyongunk. És nekem ezt az állapotot keltette föl nagyon izgalmasan a Rolandnak a művészete, meg a munkái, hogy valóban csalatkozunk, hogyha azt gondoljuk, hogy igazából valamiféle megbízható, szilárd értékvilágban élünk, hogyha a kapitalizmus rendszerében mozgunk, mert folyamatosan ki vagyunk szolgáltatva ezeknek a fantom összeesküvéseknek, ezeknek a fantom mozgásoknak a tőke
átláthatatlan működésének. Tehát, hogy én valahogy ezt értékeltem ezekben a munkákban, vagy az volt a gondolatom, hogy ezek a pénzművek, vannak a munkái, a pénzzel való, a papírpénzzel való, hát ilyen művészi bánásmód, valahogy ezt a fajta, hát kísérteties minőséget tudja felszínre hozni. És akkor nekem ez volt alapvetően az olvasatom, de lehet, hogy igazából túlságosan befolyásolt engem ez az ilyen saját szubjektív, paranoid érzéseim ezzel az egész digitális kapitalizmussal kapcsolatban. Tegyük hozzá, hogy a pandémia még jobban erősíti a problémát. Nem azt ismerik, amikor ugye hát már a pénzt fertőtlenítjük. Tehát, hogy nem tudom, ezt ki csinálta, én néha csináltam, hogy a papírpénzt meg a érméket is beszoktam fújni, mint hogyha azok valami ugye a láthatatlan kórokozónak a médiumai is lenne, a papírpénz, de hát közben meg a láthatatlan kórokozó, a láthatatlan betegség az maga a tőke is, amit mozgat a papírpénz. Tehát ez az anyagtalanított félelmet, ez számomra például a digitális kapitalizmus mellett a pandémia állapot is jobban felerősítette, hogy már nem csak azért szorongok a pénztől, mert megfoghatatlan és fura, vild, és nem tudom, hogy mit közvetít, meg mit mozgat, hanem hát ugye már konkrét egészségügyi hatásai is vannak, mert valamit, ha hozzáérek, valami birtokba vesz engem, ami nem én vagyok, valami idegen, számomra átláthatatlan erő, amit ki kell űznöm valahogy, ugye kísértetűzéssel, vagy fertőtlenítéssel, vagy egyéb eszközökkel. De nem tudom, lehet, hogy az én ilyen mágikus olvasatomhoz itt Zoli egy kicsit ilyen racionálisabb szempontból tudna hozzá szólni. Ezért lehet, hogy átadnám neki most a szót. Köszönöm szépen. Teszek egy kísérletet rá. Azon gondolkodtam, hogy igazán a java ennek a miszticizmusnak a szempontjából az még csak most fog következni a digitális pénznek a teljesen széleskörű elterjedésével, ahol még csak annyi materializáció sem lesz, mint amennyi éppenséggel a papírpénzeknél van. De az első gondolatom az pedig egy történelmi párhuzam volt, az, amit lehet érezni, vagy amit te érzel ebben az egész kérdéskörben, annak van egy előképe. Ugye a pénz, mint általános egyenértékes, ez mindenféle területeken minden dolog volt, az elefánt szarvtól kezdve a kagylóig, minden szó, bármi szolgálhat tulajdonképpen általános egyenértékesként. De aztán meglehetősen hamar azért az alakult ki a világban, hogy az arany és az ezüst volt az a két fém, nemesfém, ami ezt a szerepet alapvetően betöltötte, meglehetősen régtől kezdve, és a velencei időkben, vagy hát az észak-olasz városokban, a kora középkorban ott már megjelenik a papírpénznek az előképe, a moneta di banco, amit a pénzváltók adnak egy sajtcédulát, amikor a lovag elhelyezte Velencében az ő arany érméit egy kis szütyőben, kapott egy sajtcédulát, amivel elment Párizsba, és Párizsban a másik pénzváltónál a cédula ellenében megkapta az ugyanolyan értékű aranyérméket. Aztán majd ebből később lesz ugye a 17. században az első európai papírpénz a Svédországban, a Svédige Riksbank volt 1659 talán, vagy valami ilyesmi körül. Tehát amikor a fémpénz, vagy hát az aranyon vagy ezüst alapú, a monometális vagy bimetális rendszerekben alapuló pénzben megjelenik a bankjegy, de az a bankjegy az még önálló értékkel bír abban az értelemben, hogy az mindig átváltható aranyra. Ez az ígérvény, hogy átváltható aranyra, ez ugye nagyon sokáig megmarad, ez a monetáris rendszer, sőt még a háború után is tulajdonképpen megmarad, ha emlékeznek közgazdasági tanulmányaikból, már akinek volt, ugye 41-ben létrejön a Bretton Woods-i rendszer, aminek az a lényege, hogy a dollár, az amerikai dollár aranyra válthatóságát ígéri az amerikai kormány, és ez adja az egész rendszernek a stabilitását, tehát a gazdaságban kint lévő dollár mennyiség
bankjegy mennyiség mögött ott van egy valóságos arany fedezet, a Federal Reserve birtokában, ez aztán 71-ben szűnik meg, és onnantól kezdve nincs aranytartalma vagy nemesfém tartalma a modern pénznek, az már papírpénz a szónak van az értelmében is, hogy nem csak hogy papírból van, hanem hogy fedezetlen pénz. Ugye annak idején a magyar forintot, amikor bevezették, akkor egy forintnak az arany tartalma az 0,757 százezred gramm arany volt. 0,0075757 egészen pontosan. Ez ugye már nincsen, tehát már a szabály is megszűnt, az aranylábra vonatkozó szabály. Tehát, hogy kiüresedik, egészen más a gazdaság teljesítménye az, ami a modern pénznek a fedezetét adja. És ugye szétvált, tehát hogy van-e önértéke magának a pénznek, ez az egyik kérdés. És ebből a szempontból mondjuk az egyik munka, ugye az exchange, ami a pénz értékvesztését mutatja, és akkor hadd lehessen reflektálni közvetlenül magára a könyvre, illetve a projektekre is, bár szerintem bizonyos szempontból téves nézőpontból. Ugye a projekt az, hogy váltogatunk és körbe megyünk hosszú időn keresztül, és aztán a valahány euróból a végén nem lesz semmi, ami az értéket illeti. De itt két kérdés van. Ugye az egyik az, hogy minden egyes pénzváltás, egyik devizanemről a másikra történő átváltás a pénzváltónál, az egy szolgáltatás, aminek díja van. És ez a díj, amit meg kell fizetni a szolgáltatónak, ez az induló pénz értékét folyamatosan csökkenti, tehát egész egyszerűen a szolgáltatások megvásárlásával költöm el az induló pénzemet. Ez az egyik kontextusa ennek, és ezért lesz a végén nulla, mert már annyi szolgáltatást vásároltam, hogy elköltöttem. Ezt egyébként a történelemből ismerik régebben, akkor másként csinálták. A szenioráz az talán mond valamit, hogy a pénzváltásból származó királyi nyereség, a lucrum camere, második András drága királyunk volt az a kedves ember, aki évente új érméket bocsátott ki, és ezt mindig a váltásból egy jelentős nyeressége volt a kincstárnak, aztán elkezdték az aranyréz arányt, pontosabban az ezüstréz arányt az ezüstpénzeknél nálunk a 11. században egy kicsit megváltoztatni, ami hát erősen értéktelenítette a szépen forgalomban lévő pénzeket, amíg aztán jött a drága Károly Róbert, aki csinált egy erős aranypénzt, és akkor az nagyon jó volt egy darab. Tehát ez a változásnak az egyik ága, de a másik, ami ennél sokkal messzebbre mutat, hogy van ugye ennek a projektnek egy időhorizontja is, ez egy viszonylag hosszabb időn keresztül történő dolog volt, és az a kérdés, hogy eltekintve a pénzváltásnak a szolgáltatási díjától, az átváltási arányok hogyan változnak, miért ér 1 euró valahány, nem tudom én micsodát, és utána a másik valuta a harmadikhoz képest miért ér még kevesebbet, és miért pont annyit ér amennyit. Ezt viszont már a piacnak, a pénzpiacnak, ennek a globális pénzpiacnak a teljes működési mechanizmusa befolyásolja, ami hát egy olyan misztikus történet, amit valóban külső szemlélő hát meglehetősen bizarrnak talál, vagy idegenkedve nézi, akár csak, ha most itthoni példánál maradjunk, hogy mitől 370 forint 1 euró, és mitől 366, és miért ennyi délelőtt, és miért ennyi délután, és ennek vajon vannak-e valamilyen fundamentális gazdasági okai az adott gazdaság teljesítményében, és mennyi a hisztéria a nemzetközi pénzpiacon, mert a piaci szereplők egyébként olyanok, mint a birkák, ha az egyik elindul, akkor a másik megy. Utána nem feltétlenül kell nagyon mély és alapos elemzéseket feltételezni egy-egy piaci folyamat mögött. Szóval kétségtelenül, hogy van ennek egy ilyen misztikus összefüggése ennek a dolognak, de már sokat beszéltem.
Na, akkor én is mondok néhány szót, de inkább tulajdonképpen egy kérdést szeretnék föltenni a Rolandnak, hogy ő is megszólaljon. Szóval amikor ezt lapozgattam a kötetet, akkor két történet jutott eszembe. Az egyik az nem az én történetem, a másikat azt én magam éltem át. Az első az a nagyon ismert történet, biztos mindenki ismeri, de azért nem árt újra és újra felidézni. Talán a Danzó meséli el, hogy amikor már cseppet sem annyira fiatal, de annál sikertelenebb Andy Warhol végső kétségbeesésében átment a barátjához, és elkezdte faklatni, hogy de mondd meg, mit fessek. És akkor azt válaszolta neki, hogy fessd azt, amit a legjobban szeret. Ugye hazament Andy Warhol, és lefestett egy $1. Majd elkezdte sokszorosítani is egyébként. Szóval ez az a, hogy mondjam, ez a boldog aranykora tulajdonképpen a művészet és a pénz viszonyának, mikor még ácsingózott a művészet a pénzzel, persze most is, csak azóta az történt, hogy ellepte gyakorlatilag a pénz a kortárs művészeti világot, úgyhogy egy kicsit inkább úgy érezzük ma magunkat, mint ahogy én éreztem, amikor éltem Vietnámban, és ott egy barátomnak az anyukája egyszer csak elvitt engem kirándulni, rengeteget buszoztunk, aztán hajóztunk, aztán megérkeztünk egy ilyen pagodához, ahol egy srác, aki éppen velünk jött, azt beöltöztették, kifestették, mindenfélét, és ő egy ilyen médiumszerű volt. Tehát hogy nem is egészen értettem, hogy milyen istenek, de mondták, hogy ott ilyen sárkányok is vannak, meg szóval ki kell engesztelni ott mindenkivel jóba kell lenni. De aztán kiderült, hogy az egész szertartás tulajdonképpen arról szólt, hogy az ember befizetett ugye előtte már a kirándulásért valamennyi pénzt, és ez bele volt kalkulálva, és ez a médium, ez tulajdonképpen így osztotta vissza a pénzt az embereknek. Nagyon kis címletekben, sőt, forgalomból kivont régi 500 dongosok, amivel az már nem ér semmit, azokat így dobálta, és az egész szertartás tulajdonképpen arról szólt, hogy pénzbőségbe juttatott minket, legalábbis úgy látszólag vagy érzés szintjén. Tehát vagy ez a két történet jutott eszembe, mint ami a két véglete szinte ennek az egész dolognak, és ezt a forgalomból kivont pénz dolgot is azért mondtam, mert amit a Mária is mondott, hogy te itt a pénzzel, mint tárgyal, mint anyaggal elkezdtél dolgozni, akár a csináld magad módján, akár a hamisítás módján. Szóval, hogy azt szeretném megkérdezni, hogy egyáltalán hogy jutottál ez a témához, és hogy neked vagy számodra melyik aspektusa a fontos ennek az egész pénzkérdésnek? Tehát itt elsősorban talán a Draw Your Money című projekt tud ilyen példa lenni, és két aspektusból is. Az egyik az a pazarlás maga, tehát ez egy ilyen ilyen primér verziója az egésznek, ami ugye a szimbolikus cserével van összefüggésben. Itt is felmerül az a hasonlóság, amikor ugye a pénzforrás, pénz elégetése, a vagyontárgyak elégetése folyik. Ez az egyik aspektus, a másik pedig az, hogy ez egy ilyen érték újrateremtés, és maga a művészet, tehát hogy abból a tárgyból, abból a papírból, amiből kivontam az értéket adó tintát, abból egy új műalkotás születik, amit aztán esetlegesen nagyobb értéken tudunk értékesíteni.
mint egy műalkotás. Csak azért kérdezem, mert hogy azért ott van ez tehát hogy tulajdonképpen ezek a jelek téged nagyon érdekelnek, az egész művészetnek, azért is említettem a Warholt. Tehát ez az érték, a híresség, tehát hogy valami ilyen jelszerű viszony, ilyen szimbolikus viszony, vagy hát nem véletlenül hoztuk szerintem szóba ezt az egész kultikus dolgot. Hogy inkább ez az, ami, vagy jó, még erről mondjuk. Hát nyilván ez is benne van. Tehát ugye az is misztifikálva van eleve, hogy mi az a műalkotás, mennyi az értéke. Tehát nagyon hasonló szerintem itt a szituáció, mert az is egy ilyen kultikus dolognak számít, hogy most egy műalkotásnak azt mondjuk, hogy $1 millió. Tehát végül is misztifikáljuk azt a festéket, meg azt a látot, ami ott szerepel. Ha szabad, ugye van itt egy furcsaság, még mielőtt elkezdtük, a Márióval beszélgetünk erről, és nekem végig gondolatom, hogy a képzőművészet, és annak számos ága, az, amelyik olyan művészeti produktumot hoz létre, amelyik objektiválódik, és miután objektiválódik, képessé, alkalmassá válik arra is, hogy áruvá, kereskedelmi áruvá váljék. Egy zeneművet, egy lírai költeményt, azt sokkal nehezebb objektívált tárgyá alakítani, ami egy kereskedelmi forgalom tárgya lett. Ott is lehet persze pénzbeni érték, de ez egy sokkal bonyolultabb, az előadó művészet esetében meg még inkább. De a par excellence képzőművészet, egy festmény, egy szobor, egy grafika és így tovább, az a maga primer valóságában objektiválódik és válik kereskedelmi tárgyá, aminek tehát lehet kereskedelmi forgalma, következésképpen általános egyenértékezben mért értéke. Ugye az, ami itt a könyvben is föl, azt hiszem a Bagjas Erika írásában, de talán máshol is, még nálad is megjelenik, ugye a Sapiróra történő utalása, az esztétikai érték és a pénzben kifejezett érték problémája, és az a megfigyelés, vagy az a vélemény, hogy azért napjainkra a pénzbeli értékben, vagy a pénzben való értékmérés az eluralja magát a művészetet és dominánsá válik, amire én azt mondtam a Máriónak, hogy nekem efelől kétségeim vannak, illetőleg azt képzelem, hogy ez időhorizont kérdése. Nagyon rövid időhorizonton, a műtárgypiacon kétségtelenül ez történik, de hosszú időhorizontban gondolkodva, tehát ha azon gondolkodunk, hogy mi az, ami aztán majd a kánonba belekerül, akkor az elválhat ettől a piaci értéktől, és senki nem emlékszik már azokra a nagyon drága műtárgyakra 100 év múlva, mert a szemétdombon kötnek ki. Hát de milyen ősről valószínűleg mást fognak gondolni 50 év múlva, mint azok a szerencsétlenek, akik dollármilliókat fizettek a rothadó cápáiért. Amire persze a Mário azt mondja, hogy ez egyáltalán nem biztos, hogy így van, mert hát vajon a kánon az egy monolit szilárd test, egy gránit szilárdságú valami, vagy pedig éppen olyan volatilitása van, mint minden másnak, mint például a pénz értékének. De zárójelbe jegyzem meg, ha azt képzeljük, hogy a valamikori aranypénzrendszerben az arany adott egy stabilitást ennek az egész szisztémának, és egy ilyen erős szilárdsága volt, akkor erre azt tudom mondani, hogy az arany éppenséggel a legvolatilisabb eszközök közé tartozik, tehát azok az ostobaságok, amiket szoktak mostanában elég gyakran egyébként mondani, hogy a Nemzeti Bank az aranytartalékot megint feltöltötte, és erre nagyon büszkék. Ezt, ugye az, hogy van szép nagy aranytartalékon, most nem tudom, 80 tonna, ez nemzeti identitás, képző izé, de ezek kérem szépen baromságok,
Az arany az egy áru, aminek a piaci ára az össze-vissza szaladgál föl a piacon, ráadásul olyan kitettséggel, amit semmilyen módon nem lehet sem előre látni, sem pedig befolyásolni. Tehát, hogy az oroszok, akik jelentős aranykitermelők, mikor dobnak a piacra egy nagyobb mennyiséget, és ezzel döntik az aranynak a világpiaci árfolyamát, ezt senki előre meg nem tudja mondani, ez kizárólag az ő elhatározásokon múlik. Szóval, hogy ez a stabilitás, ez valójában nincs, és lehet, hogy a kánon sem ilyen stabil, hanem pont úgy, mint ahogy a tőzsdei indexek hullámoznak, úgy hullámzik a kánon is már. Igen, tehát ugye amikor azt szoktuk mondani valamire, hogy, vagy mondjuk akár metaforikusan használjuk ezt az aranyfedezet kifejezést, akkor ugye sokszor arra gondolunk, hogy ez azt fejezi ki, hogy valaminek egy ilyen értékstabilizáló ereje van. De én azt gondolom, hogy az esztétikai értéknek sincsen aranyfedezete, tehát hogy ezt talán azt mondhatnánk, hogy bizonyos korokban az esztétikai értéknek volt valami metafizikai fedezete, hogy valaki mondjuk, vagy valami erő garantálta ezt, mondjuk a vallásos művészet értékét, a transzcendencia garantálta, vagy és így tovább. Aztán hát megint más kérdés, hogy ugye ilyen szekuláris korokban az esztétikai értéket azt mi tudja garantálni, vagy mi nem, valószínűleg semmi sem tudja ezt igazán stabilizálni, a különbözőnek egy történetisége van, ahogy ezek elmozdulnak, és ugye a kánonok is mozognak. Van a Babits Mihálynak ez a híres hasonlata, amikor az európai irodalom történetében arról beszél, hogy az irodalom történet olyan, mint egy ilyen hegylánc, hogy ott vannak a klasszikusok, akik a hegyláncnak a különböző csúcsait testesítik meg, és ezek a csúcsok egymásnak üzengetnek, ahogy így a Shakespeare kommunikál a Miltonnal, és így tovább. De ezek a csúcsok, ezek stabilak. És ez egy hit meg egy világnézet kérdése is a Babicsnál, hogy így lássa az európai tradíciót, a klasszikusok által biztosítva. Na most nekem leginkább, és akkor itt a Zolihoz kapcsolódnék vissza, hogy ehelyett ez a hegyláncok nekem inkább a hegylánc hasonlat, tehát inkább tényleg a tőzsdét hoznám ide be, hogy ezek a bizonyos értékeknek, akár a klasszikusok kanonikus értékének van egy ilyen nagyon erős ingadozása, és ez az egész ingadozás, ez nem valamiféle társadalmon kívüli térben történik, hanem a különböző művészeti kánonok is egy ilyen összetett politikai, gazdasági, kulturális rendszerben helyezhetők el, azokhoz hozzákapcsolódnak, és bizonyos változások ezt is alakítják. Tehát, hogy most hogyan gondolkodunk, mit tudom én, Móricz Zsigmondról vagy Ady Endréről, az befolyásolják a legkülönbözőbb politikai, kulturális, akár gazdasági működések is. Lehet, hogy ezeket amúgy nehéz rekonstruálni, hogy pontosan milyen módon, de ezek alakítják ezt a történetet. Mindezzel csak azt akartam kifejezni, hogy hát esztétikai érték, piaci érték, ahogy a piaci érték is ezer szálon mozog és dinamikus, úgy az esztétikai érték is, és a kettő közti kapcsolat se egyértelmű vagy átlátható. Még egy gondolat eszembe jutott, ugye említetted a Warhol-féle példát, amihez képest azt képzelem, hogy az, amit a Roland csinál a Draw Your Own Money projektben, az egy még izgalmasabb történet, mert nem egy megismétlő ábrázolása van magának a pénznek, hanem éppen ellenkezőleg magából, a bankjegyből keletkezik a műtárgy. Ugye a bankjegy a maga fizikai valóságában elveszíti a pénz jellegét. Ezek a megpucolt, megtisztított történetek, ezek már nem tekinthetők pénznek, törvényes fizetőeszköznek, legal tendernek, egész egyszerűen azért, mert nem elégítik ki annak a feltételeit, az, hogy a vízjel még látható rajta, meg tudom az anyagáról, hogy ez az anyag, ez az adott címletű bankjegynél használt anyag, tehát az lehetett, de már nem tekinthető annak, azt ugye megmondja mindenféle szabályrendszer, hogy milyen alaki kellékei vannak
egy bankjegyek. Tehát elveszíti a pénz jellegét, és a drawinggal ugye keretkeztet egy másik értéket, de az már egy esztétikai, művészeti érték, aminek lehet pénzbeli kifejeződése, de ennek már semmi köze a bankjegy, az eredeti bankjegyen szereplő címlet értékhez. Ez már egy egészen másfajta struktúrában mérődik meg. Én ezt egy rendkívül izgalmas kísérletnek találtam, vagy egy nagyon izgalmas probléma fölvetésnek és megközelítésnek, hogy hogyan lehet megfosztani az alapvető immanens tulajdonságaitól magát a pénzt, hogy lehet demonetizálni, a közgazdaságban nem erre szoktuk használni, de ebben a kontextusban talán ezt lehet mondani, magát a pénzt és csinálni belőle műtárgyat. Ez a Kálmán kérdés, ezt hadd mondjam azt, hogy szerintem, bár ezek véleménykérdések, azért, de szerintem stabilabb azért ennél a Kálmán. Tehát én azt mondanám, hogy nem rossz az a hegycsúcsos hasonlat, csak számolni kell azzal, hogy a Föld is mozog, mármint hogy azért vannak földrengések, ezek azért hosszabb idején folyamatok, de el tud tűnni egy ilyen geológiai képződmény is. De ami a másik része az, ami érdekes ebből. Tehát, hogy ahogy ugye mondani szokták, hogy épp a napokban hallottam, nem mondom a nevet, hogy kitől, egy művésztől, aki nagyon haragszik most épp az ACB vezetőjére, és mondta, hogy hát már ott tartunk, hogy amikor te beviszed oda a művedet, akkor úgy néz rá, mint egy szaros WC papírra, már elnézést, ő mondta ezt, hogy ez nem ér semmit. Tehát, hogy most jövök én, csávó, és most csinálok belőle értéket. Tehát amit te behoztál ide, az semmi. És majd a marketing. Igen, és majd én, hogy ha téged fölfuttatlak, akkor... Tehát, hogy itt arról van szó, hogy ahogy fölfelé is el tudsz szakadni, tehát amikor azt hiszem talán Gerhard Richter mondta egyszer valamilyen interjúban, hogy álltak egy képe előtt, és akkor mondta, hogy hát az igazság, hogy ez egy elképesztő dolog, hogy ez 40 millió dollárt ér. Egy hét alatt festettem, tehát hogy ez nem normális. De egyébként ez normális, én azt gondolom, mert valóban ér annyit, hogyha megadják érte, pláne ér annyit. De arról van szó, hogy nem Gerhard Richter zsebébe kellene menni annak a 40 millió dollárnak, hanem az övébe csak mondjuk egynek kéne menni, a többi meg egy olyan alapba, amiből a többi művész tud. Tehát ez inkább elosztási kérdés már. De hogy ez tulajdonképpen mind a kettő arról szól, hogy itt valami nagyon nem illik össze, és abban meg igaza van az Zoltánnak, hogy ahogy igen, a hosszabb távú dolgok jönnek, vagy szempontok, ott egyre fontosabb a szakmai vélemény, és akkor szépen kialakul valahogy majd ez a bizonyos kánon. Tehát, hogy valahogy azért úgy közelednek, mondjuk úgy az esztétikai érték és az anyagi érték azért a későbbiek folyamán. De azért szerintem nagyon jó ez a példát, és nagyon ideillik ehhez az egész témakörbe, de én azért mondjuk lehet, hogy egy kicsit úgy én kiegészíteném ezt a példát, még a saját szempontom alapján, hogy ugye az a dolog, amit mondjuk a Pados, vagy az ACB galéria tulajdonos, vagy X galéria tulajdonos csinál a puszta műtárgyból, vagy a WC papírról, az nem csupán a piaci érték, szerintem, amit ő ott megcsinál, hanem az részben az esztétikai érték is. Ezt úgy értem, hogy nem biztos, hogy az esztétikai érték is csupán ott a művész autonóm létrehozó munkájához kapcsolódik, és az egyedül ő meg a műalkotás garantálja ezt az értéket, hanem ugyanúgy
az beleilleszkedik, az közösen teremtődik, igenis a kurátor, a galerista, a kritikus, meg a többi, a művészeti átró többi szereplője között. Tehát, hogy erre mondom azt, hogy az esztétikai értéknek sincs ilyen aranyfedezete a műben, vagy az alkotóban önmagában. Hanem ez is egy közösen, hát mondhatjuk azt, hogy piacon, de egy közös térben jön létre nem csak a piaci érték, hanem az esztétikai érték is. Vagy én legalábbis az én szempontomból ezt gondolom. Nyilván nem egyen szilárdságú a kontribúció magához a végtermékhez, tehát ahhoz az esztétikai értékhez, amiről beszélünk. Hadd legyen szabad, még egyetlen dolgot, mert ezt fontosnak tartom, a koreai projekt kapcsán, aminek az az érdekessége és furcsasága van az előzőekhez képest, hogy az egy ilyen egészen izgalmas Jánusz arcú állapotot hoz létre. Mert mi történik ott? A bankjegyeken csak UV lámpával látható jelek, nem rongálásnak mondanám, hanem festés és mindenféle egyéb történik, tehát valamilyen esztétikai beavatkozás történik, és akkor az lesz a kérdés, hogy szemben a Drawing Your Money projekttel, ahol megfosztja a pénz minőségétől a bankjegyet, itt nem ez történik, illetőleg csak feltételesen ez történik. Tehát miután ez csak UV-lámpával látható, ha ezzel a manipulált koreai bankjeggyel Szöulban bemégy a boltba és ott fizetsz, és mondjuk nem extra nagy címletű, amit helyből ellenőriznek hamisítás szempontjából, akkor azt elfogadják, fizettél vele, pénzként, fizetőeszközként megőrizte a funkcióját, és nem műtárgyként kezelődik. Ha ugyanezt megteszed mondjuk egy pénzintézetbe, vagy nagy címletűeknél beviszed, és ott berakják az UV-lámpa alá, akkor ott azért valószínűleg kérdések merülnek fel majd a banktisztviselőben, hogy ez itten most tulajdonképpen micsoda, és akkor az lesz a kérdés, hogy ez egy sérült bankjegye, és a sérült bankjegy akkor az beváltható-e. Erre ugye vannak nyilván Koreában is szabályok, nálunk is vannak szabályok. Régen nálunk volt egy olyan szabály, de ez csak valami rendeletben, hogy a felismeretetlenségig megsérült bankjegyet és érmét a Magyar Nemzeti Bank se váltja be. Mindig mondtam a hallgatóimnak, hogy csak az a kérdés, hogyha egy bankjegy felismeretetlenségig megsérül, akkor honnan tudom, hogy az bankjegy volt? Mert ha igen, szóval, hogy akkor nem fogom tudni felismerni, nem mindegy, vagy beazonosítani. De szóval ez a kettőssége ennek a koreai projektnek, ez nagyon izgalmas, hogy egyszerre van megtartva, vagy keletkeztetve a műtárgy minősége a dolognak, és megőrizve a fizetőeszköz minősége a dolognak. Ez egy egészen izgalmas konstelláció. És akkor az lesz a kérdés, hogy milyen funkciójában mennyit ér az a dolog, amikor fizetőeszközként használom, hasznosítom, vagy amikor műtárgyként használom, hasznosítom. Ez egészen delikát dolog. Köszönöm szépen. Igen, próbáltam fizetni vele, úgyhogy sikerült. Nem volt gond. Akkor? Jó, hát nem tudom, hogyha nincs más hozzáfűzni való, akkor én nagyon szépen megköszönöm a részvételt. És hoztam pár példányt a könyvből, és nagyon szívesen dedikálok, tehát ezt most így ajándékba. Úgyhogy nyugodtan tessék jönni. És a vendégeimnek pedig nagyon szépen köszönöm a részvételt és a beszélgetést. Jó.